Soon you'll know the rhythm of the code. A dit is a dot, a da is a dash. The rhythm of the code. Alpha. Da. Bravo. Da, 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 da. Charlie. Da, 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 da. Itt vagyunk Siófok mellett, Zamárdiban, a 42. Rádióamatőr gyorstávírás országos bajnokságon, ahol különböző kategóriákban összesen 38 résztvevő volt. Echo. Foxtrot. Golf. Bemutatom az egyik versenyzőt, Németh Mártit, HA5FQ-t. Hogyan ismerkedtél meg a rádiózással? Hát én beleszülettem a rádiózásba, mert édesapám is rádióamatőr volt, és hát nekem tetszett egyrészt a bütkölésbe is segítettem neki, meg a rádiózást is nagyon hamar megszerettem. És milyennek találtad a versenyt, és mi a véleményed a rendezéséről? Hát a versenyen nagyon jól éreztem magam, tetszett a versenyen ezek az új technikai megoldások, hogy a gép veszi az adásomat, és az is nagyon tetszett, hogy a vételnél be lehetett gépelni a vételi szöveget a gépbe, beadás után pár percen belül látjuk is az eredményt, úgyhogy ez nagyon nagyszerű volt. Hát voltak problémák, mert ugye hát a folyosón volt az adás, Rusz meg a PED a másik termen kellett keresztül menni, és hát ez egy kis bonyodalmat okozott. Hotel. India. Juliet. Kilo. Megtisztelte részvételével a rendezvényt Provics Ferenc, a tavalyi világbajnok, a többszörös többtusa és gyorstávírás országos bajnok. Mikor ismerkedtél meg a rádiózással? 1974-ben általános iskola 4. osztályos koromban, amikor Jászent Lászlón a matematika-fizika tanárunk, Győrök Imre bácsi elindította a szakkört. Mi a véleményed a mai verseny lebonyolításáról, összehasonlítva a világbajnokság szervezésével? Örvendetes, hogy manapság már az országos versenyünk is közelít a nemzetközi trendekhez és a nemzetközi versenyek megrendezéséhez. Reméljük, hogy a következő években teljes mértékben ugyanazok a feltételek érvényesülnek, mint a nemzetközi versenyeken. És hogy érezted magad ma? Én nagyon jól éreztem magam, ha már voltak olyan versenyszámok, amiben jobb eredményt is érhettem volna el, viszont amiben világbajnok lettem, elmondhatom, hogy jobb eredményt értem el, mint magán a világbajnokságon. Lima. Mike. November. A gyorstávírás országos bajnokságon részt vett anya és lánya, Varga Mónika és Csizmadia Renáta, a Siófoki Rádióamatőr Klub felfedezettjei. Hogyan ismerkedtetek meg a rádiózással? Hát én gyermekkoromban ismerkedtem meg a rádiózással, szüleim rádióamatőrök voltak. 8-10 éves lehettem, amikor elvittek Túriányi Jóska bácsihoz, és megismerkedtem a Morse ABC-vel. Utána számos megyei, illetve országos bajnokságon részt vettünk, elég sok sikerrel. Aztán később fontosnak találtam, hogy miután a lányom ugyanabba a korba kerül, megismerkedjen ő is a Morse ABC-vel, illetőleg, ha tetszik neki, akkor természetesen versenyezzen is, hiszen elég nagy lehetőségeket látunk ebben a sportban. És az iskola mellett, Reni, neked ez egy plusz teher, vagy pedig kikapcsolódás? Hát az iskola mellett és a sok tanulmányi verseny mellett hát eléggé fárasztó tud lenni, és nem mindig tudok rá időt szakítani, de ez inkább kikapcsolódást jelent nekem. Milyennek találtátok a mai versenyt, és mi a véleményetek a rendezéséről?
Nagyon színvonalasnak találtuk, nagyon szeretünk egyébként erre az évente 1-2 alkalommal megrendezett országos bajnokságra eljutni. Nagyon tetszik a környezet is, és nagyon színvonalas volt a rendezés, illetőleg jó érzés volt találkozni új technikai versenymódszerekkel is, amit még mi sem ismertünk, de jónak találjuk. Rendben, és hogy éreztétek magatokat ma? Mi mindig nagyon jól érezzük magunkat ezeken a versenyeken, hiszen nagyon sok ismerőssel találkozhatunk, sőt olyanok is részt vesznek a bajnokságon, akikkel még gyermekkoromban versenyeztem együtt. Ezért mindig nagyon szívesen jövünk, ha lehetőségünk adódik rá. Te is jól érezted magad? Igen, nagyon jól éreztem magamat, főleg azért, mert ezeken a versenyeken nem is nagyon kell izgulni, mert így mindenki ilyen barátilag kötődik a versenyhez. Igen, Oscar. Da da da. Papa. Da da da. Quebec. Da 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 da. Romeo. Da da da. Sierra. Da da da. Egy újabb sokszoros magyar bajnok, Weisz László is megtisztelte részvételével a versenyt, aki immáron fiával együtt érkezett. Mikor ismerkedtél meg a rádiózással és hogyan? 1970-ben kezdtem el a rádiózással foglalkozni, 71-ben már aktív versenyző voltam, a Lenin Távirászán nevezetű versenyen részt vettem, és Szexádon a szülővárosomban ismerkedtem meg ezzel a hobbival és sporttal. És milyennek találtad a mai versenyt, és mi a véleményed a rendezéséről? Egy jó sikerült verseny volt, szerintem mindenki elégedett lehet a rendezéssel, mert nem volt semmilyen különösebb probléma. És hogy érezted magad ma? Én jól éreztem magam, de szerintem a többiek is. Mi a véleményed az újonnan bevezetett számítástechnikai rendszerről? Mivel nemzetközi bíró is vagyok, és ezzel a rendszerrel találkoztam több ízben, és tudtam, hogy jól működik, örültem neki, hogy ezt sikerült nálunk is bevezetni. Tango. Da. Uniform. Da-da-da. Victor. Da-da-da-da. Whiskey. Da-da-da. X-ray. Da-da-da. Yankee. Da-da-da-da. Zulu. Da-da-da-da. End of message. Da-da-da-da. Now you know the rhythm of the code. You met the challenge of the rhythm of the code.